Szia! Szia! Szabad egy gyors pillantást vetnünk a pelenkázó táskádba? Persze, van egy ilyen pelenka és Kis neszeser. popsitörlős kombó, ilyen játék valami. Persze. Nedves törlő. Ja, tényleg ilyen is, hogyha bármire, mindenre jó, bepisilhány, eszik, leül, fekszik, alszik. Ja, még leves is van nála. Zseni! Köszönöm szépen, hogy ezeket megmutattad nekem. Babápolási termékeket, bőrápolási termékeket egyébként használsz jelenleg, és ha igen, akkor így megkérdezhetem, hogy miket. Igen, egyébként a fiamnak szerintem nagyon jó a bőre, és szóval nem kell erre extrán figyelnem, azért nyilván olyat választok, ami jó. Nem tudom, esetleg egy jó tanácsot elfogadsz tőlem. A Mine balzsama teljesen illatanyagmentes, és érzékeny, irritált bőrre nagyon szuper termék. Szerintem a legjobb ebben a balzsamban, hogy teljesen természetes, illatanyagmentes. Babáknak és mamáknak egyaránt tökéletes megoldás lehet bármilyen problémára. Ha esetleg érdekelne, én ezt jó szívvel tudom ajánlani nektek. És te mit tartasz mindig a pelenkázó táskádban? Írd meg kommentben. Valamint, ha érdekelne téged egy ilyen Mine gyulladáscsökkentő balzsam, akkor látogass el a mine.hu-ra, és nézd meg a Babamama arc és testápolási csomagjainkat.